Egyáltalán volt. Na hol vagy, Vikikém már? Na, ne idegeljél. Mucikám, ne szórakozzál. Fésüt azért előbb akarok. Elheverek így az ágyon. Na, tesókám, ha eldőlt, nem bír fönnmaradni a sok piától. Azt a büdös életbe. Júj! Így érted? Különben a Vera. Ez egy lányos nap. Hogy álljak? Üljél, nem beszélve, aki állandóan. Ez egy lányos nap ma, és nagyon-nagyon jól sikerült, mert elmentünk a Gyerekek, Szépasszony völgyébe. a világbajnok csapat, Nem, csak mi úgy vagyunk. csináljuk. We are the champion! Tesókám iszik, mint a gödény, én nem is tudtam Vera. Te láttad, mennyit iszik tesókám? Kurva életben. Azt hiszem, te még nem ismered a tesókádat. Hát, ritkán találkozunk, ez azért van. Jaj, de... Ajjaj, de Ugye? imádják egymást. Ritkán iszunk Téged együtt. is, de most te vagy a Jaj. kameraman. Én vagyok a kameraman, gyere. Géza, hogy hiányzol tesókámnak? Ez talán komoly. A Vera megfullott, elájult. Hússon át a bal kikötni. Azt hiszem, nem ismersz majd most a feleségedre. Géza, sajnálhatod, na hát. Pedig úgy el akart szegényedni. Nem érezni jó magát, ennyi pia között. Rendelhetünk, mint állat a Szépasszonyvölgybe. Nem, actually 3 pohár bort ittunk, de tényleg ez a ice kurva wine jó az. bor. Olyan jó tényleg bor, nagyon hogy jó. Na most mindent. Pedig a a Viki... kisbuszon cumiztunk gyerekek a borból. Cumiztuk. Bizony. Én esküszöm, ezért visszamegyünk. Cumiztuk. Nem, utolsó nap, ezért visszamegyünk. Egy van Ja, vagy visszaérdemli. 8-10 bugykozat. Az nem érdekel Nyolc engem, de ez bugykoz. valami világbajnok voltam. A kisborászat! Milyen? Remek műve. Igen. A számból vettek ki. Majdnem, hogy De most viszont sugázni fogunk ám, bizony. Lajoskám, nagyon-nagyon sajnálhatod, hogy nem jöttél el velünk Egerbe. Lajosom nótázott volna. Tessék? Lajosom nótázott De volna. azért Igen. mi nótáztunk helyette. Mi nótáztunk helyette, úgyhogy ne is bán, de azért hiányoztál, megmondom őszintén, mert a te nótázásod az olyan, hogy senki nem tudja. A te tartani. nótázásod olyan, A te hogy az nótázás semmi nincs a világon. Mert ahogy te nótázol, úgy nem nótázik senki. És ahogy te nótázol, úgy mi nem nótázunk. Viszont egész jól el vagyunk. Viszont nagyon jól el vagyunk. Nagyon jól. Még akkor is, ha esik az eső, a gyerekek majdnem, a kislányok majdnem bepisültek az utcán. Hát, És de az és a- ez tényleg így van. Ezt mondja a Ja. tesókám, aki alig ért be a vécére bezuhan. Igen, versenyeztünk, a sorszámot már kihúztuk, ki hanyas sorszámot húznak Plotyira. Erre volt az első. Jaj. Te voltál. Én voltam? Te voltál az első, nem hogy a Viki úgy besegget, hogy már arra sem emlékszik, hogy ő húzott be elsőnek a klozet. Jól tette. Az volt az Persze, hogy jól egészen, tette. az egészben a poén. Nekem volt a legtöbb eszem, én mentem először. Többiek csak meg kisíjenek be. Hagytam a kis húgyost, hadd menjen. Hát ez az. A kis húgysákot. Hát, hogy milyen szemben így volt mindig gyerekkorunkban. Egyem a szívét imádom őt. Sokáig nem is ültem. Kágoverát is imádom, mert van neki valami Én meg a karakterje. Bohó Marit, meg a Bohó Vikit. Ja, Mindig Isten. csukott Több éves szerelem fűz minket össze. Remélem, hogy nézd meg, ezek isznak, én meg nem csinálok semmit, csak Hát te már több videózom. Persze! Ott ájult a hever az ágyamon, az tartja azt a szart. Henterek szoktam már. Ja. Össze-vissza. Majd kérem az ágydíjat. Henterek. A te ágyadban látod. Azt hiszem, ma nagyon jól fogunk aludni, akkor is, mikor 20 kilométerrel tovább mentünk, mint kellett volna. Hát tényleg! Elpofáztuk! Csak benyőzte az unalmas, nem kellett volna mondani. Patent ide találtunk. Jaj, azért oda találtunk. Kurva hát, patentra ide Igen. találtunk, csak mi még megnéztük a mező elmentünk egy kis... lófaszházát. igen. Zsóri fürdő fel. elmentünk egy kis... Csak mondom, hogy lássák. Mezőkeresztesig Város akartunk nézésre. menni. Na,
Mezőkeret. Csövi. Így áll, Ó, már hozzá Viki kém, jaj, de jó, már vége. mindent elárulsz. Jaj. Puszi sógor. Mi is szeretünk, mi is szeretünk. Egészségetekre, gyerekkel! Tesokámnak itt a 6. pohara. Mi az, hogy a 6. A 16. 16. Úgy ivott, mint a ketekötő a pincébe. A semmi. Nézd meg, ahogy megázott az a gyönyörű velünk együtt. Csak ígyunk. Szaráztunk, belül is, meg kívül is. Egészségetekre, gyerekek! Egészségetekre! Isten, Imádok gyerekek, ez benneteket, nagyon. kurva jó Ja. volt. Ja. Nagyon jó Holnap volt. megyünk a fürdőbe, úgyhogy remélem, hogy ott is nagyon jó És a lesz. bort azt kiáztatjuk magunkból, majd hazajövünk, folytatjuk. Ja. Na, Vigyázzatok! annyi üveg bor van, mint hogy azt se tudjuk mennyi. Hány üveg bort vettünk, gyerekek? Hát egy-kettőt hazaviszünk, a többit elfogyasztunk. Nem tudom, irgalmatlan Van vagy mennyiség 10 van. bugykos. Ide is Ennek szántunk, annak, oda annak. is szántunk, és Ennek megisszuk. annak, amannak, meg Igen. nekünk is, meg. Meg már én is iszom, mert lemaradok itt a fordulóból. Bizony, így áll anyám. Puszi, így áll. A Borzika Na várjál, most veszélyessége. téged veszlek föl. Oké, bye. Kocsika, vedd föl Borzika csak. veszélye. Maradj ott, bazd meg, maradj ott, ugyanabban a helyzetben. Ó, oké, szívem. Maradj ott nekem. Jaj, de jó. Itt a bor.